Sziasztok srácok, én Levi vagyok. Ebben a videóban egy ilyen erdős, bicikli, túrás videót hoztam el. És igazából nem egyedül vagyok, hanem itt vannak a barátaim is. Én Gréta vagyok. Én pedig Mr. Enel. Szóval nem is húznám tovább a szót. Szerintem el is fogok indulni. Szóval menjünk kisrácok. Jaj, felszállok a biciklire. Ilyen úgymond a terep. A szélzajér elnézést. Szóval itt már elég para. Itt megyünk, itt ki van dőlve, tényleg itt a fa. Itt ilyen az erdő. És itt akkor van ilyen patak, vagy nem tudom srácok, megmondjam nektek itt az őszintét. Szóval, ja, itt az út, az elég, hogyan mondjam, rossz. Szinte alig lehet itt menni. Most kicsit naposabb, csak az a baj, srácok, ha meg előjön egy kígyó, akkor meg nekünk lőttek. Amint nekem, én félek tőlük. Sörös doboz. Szóval tényleg, srácok, itt minden... Srácok, még azok a csövek ott? Mintha elhagyott a csövek ott. Tane. Ilyen bogyók. Ilyen nagy árok van. És van valami, srácok. Van csollány. Jó szerint itt most kicsit már jobb az út. Hála Istennek. Itt is olyan nagy fa. Minden. Na srácok, most jön az egyik baj, hogy megmondom nektek az őszintét. Hát én ezt nem így képzeltem el. Mert a múltkor voltam, és én nem akkora volt a gaz. Mert videóban lehet, hogy nem adját, de nagyon nagy. Arra nem merek elmenni, ott arra, mert ott arra nem ismerem az utat, nem tudom, hogy mi van. Én erre akartam nekik elmenni, bemutatni ezt a kis para helyet, csak megnézzük, hogy mit találnánk. De hát, ott egy elhagyatott ház. Igazából nagyon para helyen vagyunk. Videó nem adja, de elég para. Ott vannak ilyen csövek, srácok. Ott. Még ott is nézd. Látjátok, srácok, ott vannak a csövek. Ott is vannak ilyen csövek végig. Mindes, srácok. Akkor jelentkezni fogunk, hogy mikor érünk oda. Mert igazából most azért fogunk oda menni, mert ott valami lövés hangokat hallottunk. Szóval, ja. Onnan majd jelentkezünk, addig is csumi. Sziasztok srácok, én Levi vagyok, és most megérkeztük ide a helyszínre, ahol tegnap voltunk, és ugye ott arra fele hallottunk egy lövöldözés, meg minden, szóval inkább a bicikliket letettük, szóval igen, a Gréta most minket ott megvár kint, ő nem mer bejönni, szóval megyünk oda, megnézzük, hogy mi van, meg elvileg benn van valami kocsi is, szóval menjünk, gyertek srácok. Most tényleg nem tudom hogy egyébként, hogy mire fogok számítani, mire lehet számítani, mert például itt van valami például a földbe, most is valami, nem tudom mi szól, üvegek. Tényleg ezt nem lehet feldolgozni, cipőbe nézzétek. Cseh. Valaki szeret a cipőjét. Te is hallottad? Igen. Hallottátok, srácok? Alig jöttünk be pár még. Azt akartam én is mondani, hogy mi a szar. És én most esküszöm, ez mi nem voltunk. Menjünk tovább? Menjünk! Menjünk. Férfiak vagyunk mi! Erős 11 éves férfiaknak. Na, elsőnek így... Hát mi volt ez a hang? Nem tudom. Őszintén nincs Ez kocsi volt. meleg van ilyen... Nektek jöttünk itt forgatni, de tényleg ilyen 34 fokba. Micsoda? 34 fok van, srácok. Tényleg? Ugye ez a keddi nap, ja, és nem elfelejtettem, hogy még egy videóval fogunk nektek jönni. Tegnap leforgattuk, és szerintem
ha jól tudom, ilyen szerdán fog, hiszem, vagy lehet, hogy még ma is ki fog menni ez a videó. Ez, meg az evős videó is ki fog menni. Szóval, nézd már, ott is ilyen befőttesek szó szerint. Hol-e? Minden, nézd ezt, de... Ja, ott van az a fehér izé. Igen. Minden ott van. Közben gyertek. És így tényleg olyan... Egyszerűen nem tudom mi az a szag, de... Nem valami jó, szóval ott elvileg áll valami kicsit, nem tudom. Hú, most igazából tényleg annyira félelmet, videó nem adja, de tényleg akkora nagy gaz van, hogy most is itt van valami bogora. Figyelj! És el nem hiszek, ugye már itt az elején hallottunk hangokat, de most is, mintha a bokorban, nem tudom, lenne valami, vagy van valami. Mindegy, én nem tudom, hogy mire, merre fele jöttünk, de tegnap... Mi? Hallottad? Nem. Én hallottam, így recseg, na látjátok? Ott is eltört váza. Mi? Az egy műanyag izé. De igen, műanyag váza szerűség konkrétan. Mi? Srác, ott egy vödör. Hol-e? Nézzétek, srác, ott egy vödör. Olyan ott egy vödör. Mi a szar? Boros üveg, minden. Hallod, oda ki megy be? Ezért félünk. Mert hogy már az elején tényleg ilyen komoly dolgok voltak, és hogy tényleg minden. Nem tudom, hogy mi lesz még. Most elmegyünk odáig a betonútig, látjátok ezt is betonplasztot. Odáig elmenjünk, nem tudom, hogy szerintem ott lesz valami kocsi, vagy nem tudom, mi lesz. Nem tudom, mondom, hogy mi lesz. Mondom. Sörös üvegek. Hol a Gréta? Boros üvegek. Szóval nem tudom, de Ott van még a Gréta? ezt nem tudjuk. Még nem is lehet látni. De szerintem ott van, na mindegy, menjünk. Mindegy. Igazából... Figyelj, cserép. Igen, cserép. Minden tényleg, van. szó szerint minden... Mi az? Mi az a sárga? Mi? Az a sárga. Nézzétek, srácok. Ez valami gyümölcs. Ez mi? Srácok, írjátok már a kommentbe, hogy ez mi? Hallod? Ez mi? Most komolyan mondom, hogy ez mi a szar? Eskü nem is láttam még ilyet. Amikor előzőleg jöttünk... Srácok, valaki jön! Srácok, gyertek, gyertek! Megyek! Jó, hallottátok? Nem szólják, mi most srácok! Mi a szar, srácok? Kihatunk innen! Menj már! Lassú! Mi volt ez? Mi volt ez? Nem tudom. Mi volt ez? Nem tudom. Mi volt ez? Valami megzörgette az ágakat. Igen, valami ott benn volt a bokor. Srácok! Valami húgogás volt. Srácok, nem tudom, hogy mi ez. Elmenünk szerintem vissza az erdőbe. Először voltunk, kicsit meg kell pihennünk, mert akkor mégse tudtunk bemenni sajnos az erdőbe, mert le volt zárva. Helyette inkább csináltunk nektek fancy klippeket. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop. Srácok, én Levi voltam, én pedig Noel. Iratkozzatok fel, ha szeretnétek még ilyen videókat, és nyomjatok egy lájkot. Sziasztok! Sziasztok! When things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't
can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope